Michelin selection of restaurants. Nem rossz fiú, nem lopták el a bicikliét, és nem is egy pletykás szomszéd, hanem ő a Michelin főellenőre a Benelux államokban. Azért nem szabad mutatni az arcát, mert ő is aktívan részt vesz az ellenőrzésekben. Lehet, hogy te is jössz Magyarországra? Igen, biztos, hogy megyek. Tényleg? Persze, Budapestre nagyon kíváncsi vagyok. Amsterdam után irány az Egyesült Királyság. Tartsatok velem Londonba az egycsillagos Frog étterembe, ahova egy angol-magyar négykezes vacsorát szervezett a Michelin. Ennek az eseménynek az a célja, hogy promotálja a modern magyar gasztronómiát a brit fővárosban. Még nagyon sok ember szemében maga gulyásleves az, ami a magyar gasztronómia, de ezen már túlléptünk. A Michelin Benelux főellenőre az amsterdami gála után adott interjút. Werner Lunz csak arc nélkül vállal szereplést. Nem akarja ugyanis, hogy felismerjék az éttermekben, és ezért nagyobb figyelmet kapjon. Tudom, hogy az egész Michelin ellenőrzést titokban tartjátok, de ha ellenőrként megérkezel egy étterembe, akkor hol kezded? Belépsz az öltönyödbe egyszer csak? Hogy működik ez? How does it work? No, actually we are. Dehogy is, mi ugyanolyan vendégek vagyunk, mint a többiek. Úgy viselkedünk, mint bárki más. We act like normal customers. A Benelux államok főellenőre semmi konkrét részletet nem akart elárulni. Annyit mondott, hogy az ellenőrök általában 10-ből 6-szor a saját területükön, a maradék 4-ben viszont külföldön ellenőriznek. Ő is tervez egy budapesti látogatást. I was in Prague one month ago. Prágában voltam egy hónapja a családommal. Megkérdeztem a kollégát, aki Prágáért felelős, hogy ajánljon helyeket, mert tudok segíteni ellenőrizni. A családommal foglaltam, senki nem is sejtette, hogy ki vagyok. Egyedül, amit egy vendég sosem csinál, hogy ír utána egy értékelést, amit elküldtem a kollégának a központba. De mi így dolgozunk. So that's the way we work. Lehet, hogy te is jössz Magyarországra? Yes, I will. Igen, biztos, hogy megyek. Tényleg? Persze, Budapestre nagyon kíváncsi vagyok. A Michelin 1931 óta rangsorolja az éttermeket saját titkos szempontrendszerük szerint. Az egycsillagos nagyon jó a kategóriájában, a 2 csillagosért érdemes kitérőt tenni, a 3 csillagos pedig már annyira kiváló, hogy ezért külön utazást is érdemes szervezni. Van harte welkom bij Libreien. A 17 millió lakosú Hollandiában 2-3 csillagos étterem van, de a világon is csak 132. Ennél jelenleg nincs feljebb. I think Hungary is Magyarország nagyon várja, hogy a Michelin újabb éttermeket díjazzon. Ez turisztikai szempontból rettentő fontos. Budapest nagyon szép város, de a magyar vidék is érdekes. Jó ételekkel és speciális konyhával lehet találkozni. Reméljük, sok fiatalt tudunk díjazni. Magyar puliszka, kacsamáj és szatmári szilva, többek között ezeket vitte a Salt Budapest Londonba. A kettőből ez az egyik olyan magyar étterem, amely 2021-ben új csillagot kapott Budapesten. Egy egészen felemelő érzés volt számomra az, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei töltettel rendelkező ételeket szolgáltam fel itt Londonban, ugye a Frog étteremben, ami egy Michelin csillagos étterem, mint mi. A Michelin Guide a turisztikai ügynökséggel közösen egy 4-kezes vacsorát szervezett, hogy bemutassa a magyar gasztronómiát a londoni közönségnek, többek között a BBC és a Financial Times újságíróinak és több millió követőbázissal rendelkező bloggereknek. A legnagyobb cél az, hogy magát a kortárs magyar gasztronómiát minél tágabb körben tudjuk megismertetni, hiszen tehát ez a legfontosabb, a Saltnak is ez az egyik legfontosabb küldetése, mind a hazai berkeken belül, mind a külföldi emberek számára. A 4-kezes vacsora alatt Tóth Szilárd és a vendéglátó Adam Handling felváltva szolgálták fel a fogásokat. A menün az angol oldalról szentjakakagyló és tőkehal, magyar oldalról pedig kacsamáj és bárány tócsnival szerepelt. Az angol séf szerint amelyik ország vagy étterem komolyan gondolja a Michelin csillagot, annak muszáj Londonban nemzetközi közönség előtt bemutatkoznia. Londonban nagyon nehéz kiemelkedni és Michelin csillagot kapni. Azért érzem ezt, mert 90 000 étterem van a városban, sok millió lakossal. Hatalmas munka lehet ez a Michelin ellenőröknek. Amit viszont London tud adni, az egy belépő.
hogy szabadon megmutasd magad a világnak, mert az itteni emberek nyitottak és folyamatosan vágynak az újdonságra. They want to eat something more exciting, they want to eat new things. Szóval, ha Londonban próbálkozol, akkor nagyon erősnek kell lenned. Fiatalon jöttem először és kihullottam. Sok évvel később tértem vissza. Szerintem, ha Londonban sikeres tudsz lenni, akkor utána a világon bárhol megállod a I helyed. think you can make it anywhere. Április elején jelentette be a Michelin, hogy nem csak Budapesten, hanem már egész Magyarországon értékelik az éttermeket. A tesztelés elvileg a nyár elején kezdődött, de erről semmi hivatalosat nem tudni. Így nem kizárt, hogy hamarosan vidéken is lesz csillagos étterem. Több olyan budapesti étterem is van, amely a Michelin csillag megszerzéséért küzd, és nyilván az eddigi Michelin csillagos éttermek sem szeretnék elveszíteni ezt az elismerést, úgyhogy mindenképpen izgalmas őszre számíthatunk. Nem titok, hogy a Michelin vidéken is ellenőriz mostantól. Mit tegyek, hogy megkaphassam az első csillagot, ha séf vagyok, vagy ha étterem tulajdonos? Szerintem nem erre kell fókuszálnod. Na persze. You have to focus on your guests. Az a legfontosabb, hogy a vendégeidre koncentrálj, és ne a csillagért dolgozz. Ha jól csinálod a dolgod, remek alapanyagokat használsz fel, ötletes vagy, nagy tudásod van, és garantálod a folyamatos minőséget, akkor jönni fog a csillag. Ez talán egy jó üzenet. Tedd boldoggá a vendégeidet, és ezután jöhet minden más. Make your guests happy and the rest will follow. A Michelin időnként tud meglepetéseket okozni. A 2022-es holland díjátadón a Julemond étterem séfje például egyből 2 csillagot kapott. De 2015-ben fordult elő először, hogy mindössze 1 éves nyitvatartás után Kevin Felling egyből 3 csillagot kapott, mert akkor annyira újszerű volt a hamburgi étterme. A Michelin Guide-ot egyébként sok kritika éri, mert átláthatatlan a rendszer, ahogyan a csillagokat osztja. Nem tudni, kinek a véleménye számít, és emel fel egy éttermet magasabb szintre, gazdasági előnyhöz juttatva. Mindezek ellenére még mindig ez a legismertebb és nemzetközi szinten is a legfontosabb éttermi elismerés. Mi a legfontosabb tanácsod? Azt már mondtad, hogy főzz a vendégeknek és ne a Michelin ellenőröknek. Cook for the guests. Mindig a vendégnek főz. Használj csodálatos alapanyagokat, figyelj az ízekre, ez a legfontosabb, és hass az érzelmekre. Ez a jó érzés az, amit szuvenírként el tud vinni magával a vendég. Aztán el tudod mesélni a barátoknak, hogy milyen jó élmény volt az a menü. Fel tudod sorolni, mit ettél, és akár hónapokkal később is emlékszel rá. You can talk about it for months after, and that's really important. Kíváncsi vagyok a véleményetekre. Kérlek, írjátok meg kommentben, hogy szerintetek melyik magyarországi étterem ér Michelin csillagot és miért. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek, kövesd a Norbert Ádám csatornámat, és legyünk barátok Instán is. Ott is Norbert Ádám vagyok.